Köszöntöm nézőinket! Ha valakire azt mondják, hogy producer, általában az a vélemény van róla, hogy ül egy pénzezsákon, általában szivadozik és elég jól ért a filmhez. Az az ember, aki itt ül a stúdióban, producer, de nem dohányzik, hát hogyha pénzhez mennyire ért, azt nem tudom, de a filmhez nagyon. Nincs könnyű dolgom, mert Kindly Gábor közel 30 éve a barátom. Jó estét mindenkit, és köszönöm, hogy itt lehetek. Sok mindent vélnek rólad tudni. Azt kevesen, hogy te basszusgitároztál. Hát persze abban az időben itt ugye 70 környékén járunk, 1970 környékén. Abban az időszakban divat volt zenekarban játszani, hiszen minden településen, minden kis faluban is úgy ugye voltak zenekarok, vagy legalábbis próbálkoztak azzal a fiatalok. Akkor jöttek be az elektromos gitárok, szóval abban az időszakban. Hát akkor nagyon menő együttesek voltak a világban. Ugye Magyarországon a rádiókban nem játszották ezeket, hiszen a legmenőbbek is ugye később, akik magyar sztárok, vagy akik ma a retro világába visszaköszönnek, ők is onnan meghallgatták a zenéket, úgy mondták, hogy lekoppintják, és mi is ugyanezt csináltuk a zenéket, Luxemburg, vagy Szabad Európa, és aztán ezeket próbáltuk lemásolni, hát gondoltad, az angol ugye az mindenkinek ment nagyon jól, annak ellenére, hogy a nyelvet ismerte volna. És hát abban az időszakban ugye mit akar egy kisgyerek is, hát ez akar lenni, zenész akar lenni, és akkor középiskolás koromban már zenekarokban játszottam, és de mellette sportoltam is, hiszen hát ugye ma is a gyerekek így van, tehát fociztam, itt voltam Szekszárdon, ezzel az alkattal, az a 171-2 centis magasságom a kapus voltam. Hát jók voltak a rúgók, azt mondták, ugye, és viszonylag jó ment az is. Aztán a zene az nem volt meg hosszú ideig. Az is csapatmunka a zene, és tudom, amikor kilódás van valamiben, akkor úgy hamarabb jönnek a konfliktusok, és aztán én váltottam, rövid távon váltottam, más. Más is éppen akkor jött be. Hát akkor jött a diszkó. Igen. És az ami talán az összes többit hozta, az ott a diszkó pult mögött indult. Igen, mert ott önmaga volt az ember, és ugye nagyon sokan voltunk akkor a pályán, szintén egy olyan időszak volt, itt már ugye 76-77 környékén vagyunk, és már előttem voltak diszjokék azokban az években, és amikor én úgy ráéreztem, az is egy véletlen volt, az egyik kulturális szervezője említette meg, hogy te csinálsz egy diszkót. Mondom, mi az? Azt mondja, hát tudod, ugye odaállsz, és akkor zene, minden, nekem nincs semmi hozzá. És akkor a Csuka Feri hozta a zenét, a másik srácot hoztuk, még a zenekarból maradt még erősítő, és akkor megcsináltuk, Műcsénybe csináltam életem első diszkóját. Nagyon sokan voltak, telt ház volt, és mondja a szervező, nekem úgy tetszett a dolog, mert én csak beszéltem. És akkor ez úgy működött az én részemre, ez a része, Ferék a zenét húzgáltak, és akkor ez így volt abban az időszakban, az én részemről, és akkor megmaradtam ezen a számon. Ráéreztél ennek az ízére? Valószínűleg igen, mert ugyan nem te csinálod a zenét. Zenélni nagyon jó, aki zenélt, és valahol színpadon volt, tudja, hogy az egy nagyszerű érzés, és semmi ez nem hasonlít a diszkózáshoz, a magához a tevékenység. Lemezbemutató, ez volt a szakmám, ugye én végül is tehát szakmám lett, szakma levizsgáztam belőle, igen, tehát nekem az egyik szakmám. És hát az a dolognak a lényege, hogy a lényem az, hogy mi beszéltünk, ugye, és akkor azzal adtam magam, az én saját lényemet, meg soha nem voltak összeállítva a zenék előre, tehát mindig akkor spontán a hangulathoz igazolva. Tehát tulajdonképpen kiszolgáltam a közönséget. Nyilván tudtam, hogy körülbelül miket akarnak, vagy mit szeretnek az adott településen, mert más volt, mást kellett játszani városba, mást egy kis településen, tehát másfajta volt már akkor is így a zenei igény a diszkó világában, hát ma meg már rengeteg stílus van. Aztán jött a videodiszkó, ami egy különböző faja volt ennek. Most ezt képzeld, ez szocializmusban vagyunk, ahol tartottak a videóanyagok megjelenésétől. És hát volt, 80-as évek elején vagyunk, 83-84. Igen, akkor jöttek be a videodiszkok, és akkor úgy működött, hogy vittünk egy videomagnót, aminek akkor egy autó ára volt körülbelül, tehát zsigulit lehetett minimum érte kapni, és akkor az nem a legolcsóbb autó volt.
és két televíziót, két színes, akkor már voltak színes televíziók, és két színes tévét vittünk magunkkal, én legalábbis. Hát volt, amikor nagy rendezvény volt, akkor volt videókivetítőt is tudtunk szerezni már, ami még három hatalmas elektronágyú volt, aki tudja, hogy mi az, ha neki mond valamit, és akkor azt, és olyan volt a képernyő, mint a televízió képernyőre az idősebbek emlékeznek, hogy belülről, tehát annak a negatívja volt, és oda lehetett vetíteni. Videoklippeket, ez bonyolult volt, mert ugye be kellett szerezni a videoklippeket. És akkor volt időszak, amikor azokat a megyei tanács kulturális osztályon bemutattam azokat a videoklippeket, és akkor lepecsek. Be kellett mutatni, igen, be kellett, mert ugyan nem voltak akkor nemzetközi szerzői jogi követelések ezekkel kapcsolatosan, mert ezt akkor nem is tudtunk ilyenekről még nagyon, viszont megnézték ezeket a videoklippeket, tehát volt olyan időszak, amikor megnézték, és engedélyezték a használatát, illetve hogy bemutassák. De gyerekek imádták, hát nézték a tévét közben, ugye, ott ment a világ, tehát a videoklipek akkor is már ugye tulajdonképpen a lemezeknek a promóciója miatt készítettek videoklipeket. Akkor egy lemez, egy videoklip körülbelül, és amikor már nagyon ment a lemez, akkor csináltak még egyet, vagy még kettőt. Hogy élted meg a népszerűséget? Hát azt nagyon jó meg lehet élni különben. És azzal tudni kell élni. Soha nem lehet visszajönni, és tehát nekem az, hogy amit csinálok, az miatt van az embernek egy népszerűsége, az nagyon jó meg lehet élni egyébként, tehát nagyon jó, én imádom. Tehát én a mai napig imádom. Mert és én azért élek itt, mert nekem szükséges a kisváros vagy a kistelepülés visszacsatolása az, hogy nagyon sok ember rám köszön, és az nekem nagyon, nekem ez boldogság. Neked megvolt Amerika, úgyhogy maradhattál volna. Igen, soha nem fordult meg a fejembe. Igen, megvolt, amikor 94-ben például kint voltunk, 94-95-ben kint voltunk Amerikában, akkor volt rá lehetőségem, hogy kint maradjak, és ezen a területen. De egy percig nem gondoltam úgy, hogy maradok. Soha nem gondoltam úgy, hogy én innét elmegyek. Az az érzés, hogy szia Gabi, ez többet jelent, mint az, hogy sok-sok dollárt keressél mondjuk egy filmen? Igen, mert én soha nem kerestem sok pénzt. Tehát én azt nem is tudom, hogy az milyen. Hogy igen, ez nagyon sokat jelent. Tehát most is van, hogy amikor úgy meg vagyok, hogy valamin kevered, vagy valamin gondolkodom, akkor megyek egy kört a városba. És akkor az úgy megnyugtat, beszélek emberekkel, rám köszönnek, és ezek az emberi kapcsolatok nekem fontosak. Biztonságot ad? Igen. Én szerintem én magabiztos vagyok, én dolgoztam ki, az amerikai filmes stábnak is tagja voltam, és nem volt tehát teljesen jól működött a dolog. Szerettek, elfogadtak, abszolút teljes értékű stábtag voltam köztük, de akkor se fordult meg a fejembe, hogy én a néhány hónap után, amit töltöttem kint az Egyesült Államokban, illetve Brazíliában is forgattunk egy játékfilmben, ott is jártam, velük voltam ugyanúgy, de soha nem fordult meg a fejembe, hogy amikor lejár az én időm, akkor szállok a gépre és jövök Szekszárdra. Pedig a magyar könnyűzenei élet szinte színejava haverként nézte rád. Persze, mert amikor a diszkót csináltam, ugye akkor úgy volt, hogy elindultak, akkor indultak a közönség találkozók. És akkor este 7-től 11-ig éjfélig tartott egy diszkó. De ők az első időszakban nem playbackeltek a diszkóban, nem playbackeltek, hanem beszélgetések voltak. Tehát bejöttek, és akkor 20 percig beszélgettünk a közönséggel. Ott azért megtanulsz egy olyan fajta kérdezés technikát, vagy egyáltalán, hogy a körülmények, mert nem könnyű egy este, így tudom, 11-re ért oda valamelyik sztár, hogy akkor ott beszélgetsz vele mint egy 20-30 percig, és az akkor kezükben a pohár. Már lendületben vannak? Igen, hogy lendületben vannak, igen, mert jól érzik magad, és nem biztos, hogy arra kíváncsi, de hogy el tudod vinni a közönséget abba az irányba, hogy őt ne fütyülje ki, hogy mikor hagyod már abba. Tehát ez nagyon ritka, nem nagyon fordult elő, mert amikor követed tehát együtt lélegzel a közönséggel. És én azért is szerettem ezt a diszkóvilágát, meg a fesztiváloknak, a rendezvényeknek a világát, mert ott együtt lélegzel, és én azt imádom, amikor nagyon sokan vannak. Tehát minél több ezer, mit tudom én, volt olyan diszkó, 5-6 ezer ember volt előttem, és az ugye nem számít ma sem kis rendezvénynek.
hogy ez a jó, ez a közvetlen visszacsatolás. Ez ugyanaz, mint amikor mész az utcán egy kört, mert most szükséged van rá, mert... Ne szükséged van rá. Ehhez képest beültél a rádiópult mögé. Az rövid idő volt. Amikor én a diszkóval elkezdtem foglalkozni, akkor az álmom az volt, hogy rádiózhassak. Milyen jó a rádióban? A rádióban. Na, hogy milyen jó a tévében, azon mi szerintem órákat tudnánk beszélgetni, de milyen jó a rádióban? A rádióban az, hogy rajta van a fejhallgató a fejedem, visszahallod a saját hangod, meg mindent hallasz ott a dologba, és nem is tudtam még korábban elképzelni, hogy mennyire jó. Én bejártam a Magyar Rádió, a Petőfi Rádió, Reggeli Csúcs, Kristóf Gabéka, voltak ezek a rendezvények, ebben te is már benne volt ezekben a dolgokban. És imádtam azt a légkört, ami ott volt, ahogy jött a hír, olvasó, meg minden. Tehát volt egy nagyon jó, minden élőbe ment ott akkor. Most nem tudom, hogy van már, tehát ma hogy működnek ezek. Biztos másképp, hiszen másképp ugye a technika más lehetőségeket ad. De jött a hírolvasó, ez egy fogta így a torkát, mondja, hogy mi van vele, azt mondja, hogy valamit bekattant, elment a hangja. És kijött, és akkor mi volt kicsit, ezt rendezett, valamit besteszett. Csak hogy mik fordulnak el, most itt a televíziózásnak, itt ugyanaz van, amikor az élőadások vannak, ott, hát ott lehet bármi egyébként. Meg annak az ellenkezője is. És akkor jön a közös életünk egyik nagy falatja, a városi televízió, majd abból a Pop TV, és a Pop TV-ből nagyon sok minden. Hát a tévé aztán ugye, mivel televízió volt, előbb volt, mint a kis rádiók, igen, tehát mind a vidéki rádiók, a televízió előbb volt a kábelrendszernek köszönhetően, hogy volt egy működőképes kábelrendszer Szekszárdon, meg a környéken, és ez lehetővé tette azt, hogy ugye a televízió elindulni. Hát ez úgy indult a részem, hogy akkor én egy Rockpont című kis rovatom volt a Népújságban. És ez is úgy volt, hogy te diszkózott, biztos vannak ilyen könnyű zenei hírei. Ja, persze, hát tudod, akkor utána kellett olvasgatni, minden, leírni minden. És aztán ebből indult, hogy elindítottátok a Képújságot. És akkor, hogy hát ilyen kis headline híreket, hogy mit tudom, csak ilyen képújságot csinálni. És akkor mondták, hogy mezben tovább, hogy akkor ezt nem akarod csinálni? Hát de, szívesen. És akkor nyilván fogékony voltam ezekre a dolgokra. És akkor, hát aztán bejöttek később a képesed, hát én már ott voltatok, Dránovics István, Kutni Gábor, Mayer Zoli, az alap, aztán jöttek a többiek, sokan mások, tehát nagyon sokan tevékenykedtek bele, hosszabb, rövidebb ideig. Hát nagyszerű dolog volt akkor tévésnek lenni egyébként, tehát én nagyon örülök, hogy benne lettem az első ilyen televíziók egyikébe, és az ugye pont Szekszárdon, ahol lett volna az életemben, ugye pont Szekszárdon, de jó úgy visszagondolni, hogy ez úgy volt ez a dolog. Én arra emlékszem, vagy azt tartom talán a legnagyobb értékének annak a tévének, hogy nagyon-nagyon ott voltunk a stílusban, ott voltunk az akkor éppen menő stílusok mögött. És akárhogy nézem a te tevékenységedet, mindig ugyanazt csináltad, vagy mindig benne voltál abban a fősodorban, ami éppen divat volt. Vagy mutatott előre egy kicsit. Igen, mert az volt a helyzet azzal, hogy tehát én azért is léptem tovább, és nem személyi jelentetek nem voltak, tehát köztünk sohasem, tehát én úgy gondolom, részemről sem volt sohasem. Viszont ugye az volt a dolognak a lényege, hogy az induló városi televízióknak volt egyfajta küldetése. Ez nagy szó, de volt egy küldetése, hiszen az emberek imádták, vágyták a helyi információkat. Ez ma is megvan. Csak azért mondom, igen, de akkor tudtuk, hogy tehát én alkalmatlan voltam híradózással. Tehát én nem tudok híradót csinálni. Egyetlen egyszer ültettetek be, hogy vezessek híradót, és azt hiszem, hogy belehalok a dologba. Tehát bármilyen kötetlen beszélgetést vezettem, meg csináltam, meg jó, annak is megvannak ugye a kötöttségei. De én a híradózás az mindig távol áll. Talán egyszer küldtetek ki valami híradótudósítást, és mondtam, én ezt nem tudom csinálni, én csinálok ilyen magazinok a háttérbe bármit. És akkor ebből 91-ben indultam el, volt egy műsorunk, amit talán együtt csináltunk valószínűleg, volt a nulladik óra, ami ilyen mérföldkő ebbe az egész az én világomba, tehát az én olvasatomba. Azért, mert ott elkezdtünk, ott fiataloknak csináltuk, hát emlékszel, te is dolgoztál benne, persze dolgoztál benne. Ez egy abszolút ifjúsági műsor volt. Olyan fajta magazin addig nem volt, mert már rengeteget csináltunk, mindenféle magazint csináltunk, mert nagyon helyén volt a dolog, én úgy gondolom, és köztudottan vagy tudottan a szekszárdi televíziózás, az én tehát kijelenthetem, hogy Magyarországon élen járt.
Tehát mi többet tudtunk a világról, a televíziózás világáról, mint bárki akkor Magyarországon. Ez biztos, hogy így van. Ez biztos, hogy így van. Hogy éled meg a Pop TV-t? A Pop TV ugye az első kereskedelmi televíziók egyike volt Magyarországon. Igen. Bukni anyagilag olyat lehet vele, mint az állat. Tehát ezt azért, aki most tévét csinál, vagy bármikor annak, azt tudom mondani, hogy nagyon jól gondolja meg. Ez egy ilyen önmegvalósítás volt. Mint mindig, én mindig úgy csinálom. Mint minden az volt. Mint minden az, mint minden részemre, mindig az. Én akkor eldöntöttem, hogy megcsinálom, és elvittem, tehát reggeli adások, esti adások, megoldhatatlan lenne ma már. Tehát abban a formában, hogy élőadás reggel. És maga a nézettsége is hát nagyon új volt, mint itt a kereskedelmi televíziók előtt vagyunk, hiszen 1996-ban indult el a magyar kereskedelmi televíziózás. Tehát mi 5 évvel a magyar kereskedelmi televíziózás előtt vagyunk. És itt vagyunk Szekszárdon, innét csináljuk meg azt, ami ma már szakmai standard, egy reggeli műsor, hát ahova élő bejelentkezések van. Tehát... Minden adott volt, minden adott volt. Kiköltöztünk az utcára, onnan voltak szombat délelőtt műsorok. Tehát azért mondom, hogy szerintem ma megoldhatatlan lenne. Aztán jön egy nagy váltás az életedben, a filmek világa. Amiben, hát most az Obsitostól a Bukovinai székelyekig nagyon sok minden. Ez egy következő szint volt, untad a televíziót, és valami mást akartál, vagy volt egy belső hajtás abban, hogy ezeket a témákat feldolgozd? Mind a kettő igaz. A mindennapi televíziózás az nagyon embert próbáló munka, tehát a tiétek is, tehát az, hogy minden nap meg kell felelni, napi több anyaggal meg kell felelni, nagyon nehéz munka, aki nincs benne, és nem tud a televíziózás, azt nem tudja, hogy ez egy nagyon nehéz munka. Nagyon sok szempontnak kell megfelelni a mindennapi televíziózásban. És én úgy gondoltam, hogy én akkor úgy éreztem magam, hogy nem vagyok alkalmas arra, hogy visszakerüljek, tudod, a mindennapi televíziózásra. És a filmeket, vannak nyilván millió kisebb film van, amit az ember megcsinál, különböző filmek vannak. Az Obsitors, a játékfilm, a Szekszárd, mert hova kötődne, ugye milyen témához nyúlsz hozzá. De ez hozzá tartozik, hogy én Kismorágyon nőttem fel, anyám könyvtáros volt, és a kombinált szoba, aki tudja, hogy miről beszélek, mert nem volt önálló épülete a könyvtárnak, tehát ott volt nálunk, ott volt a falu könyvtára. És ott volt egy könyv, Garai János az Obsitorsnak egy ilyen képes változata. És azon nőttem fel. És amikor csináltam filmes játékot 2006-ban, ezeket a 24 órás filmes játékot, amik a világon az elsők voltak, benne van amerikai könyvek, és írják ezt, hogy ez itt volt Szekszárdon, az első, a világ első játéka a filmmel. Tehát ez még a Steven Spielberg is ebből kifolyólag, aki írt nekem levelet, később megcsinált egy ilyen programot, aminek ez az alapja. Ez most vagy hihető, vagy nem, viszont igaz. Na és az volt a lényeg a dolognak, hogy akkor azért indultam ebbe, mert próbáltam egy ilyen nagyon nagyot lépni. És azért lett a játékfilm az, ami az első. Tehát az is teljesen, hogy abszolút közösségi. Tehát itt emberek adtak pénzt, emberek adták önmagukat, szerepelnek benne, eszközöket adtak, helyszíneket adtak hozzá. Tehát ezt máshol nem is tudtam volna megcsinálni. Személyiséged varázsa hozta össze a dolgot? Ha nagyképű vagyok, akkor azt mondom, igen. Hogy hittek bennem az emberek, azok, akiknek azt mondtam, hogy csinálok egy játékfilmet. Mondták, jó. Volt, aki azt mondta, hogy jó. Hogy lehet Szekszárdon megcsinálni egy játékfilmet? Hát ezek az úgynevezett közösségi filmek, ugye, amik ma már megvalósíthatók, az, hogy egy ember több funkcióban van. Nagyon sokan vállaltak, tehát itt ingyen jöttek emberek dolgozni, színészek, tömegjelenetekhez szereplők. És mondom, tehát ez, nyilván ezt én meg tudtam csinálni 5 évvel ezelőtt. 2015-ben. 5 éves az Obsitos. Gabi, nem gondoltad, hogy elpazaroltad a tehetségedet? Hú, nem. Én azt hiszem, hogy... A pazarlás az nem jó szó rá, hanem hogy elszórtad. Most... Szóval sokkal nagyobb pályát futhattál volna benne. De hol?
Kint Amerikában, oké, ott maradok, 94-ben akkor igen. De hol? Közülünk nagyon sokan kerültek fel a profi televíziózásba. Nekem úgy van, hogy évente csinálok 2-3 olyan filmet, vagy egyet, amire össze van ugorva a gyomrom addigra teljesen, mire a bemutató van, mert akkor a legrosszabbnak érzi az ember, amit csinált, mert normális esetben úgy van, hogy még kéne rajta változtatni. De valójában engem akkor ítélnek, vagy ítélnek meg, hát idézőben mondom, ítélnek meg, mit tudom én, hogy formában, vagy mondanak véleményt a dologról. És az egyszerűbb az túlélni, mint a mindennapokat. De én úgy gondolom, hogy én megcsináltam már azt, nagyon sok mindent, amit akartam. Hát nyilván vannak terveim mindannyiunknak, de én úgy gondolom, hogy az egy pár dolog van olyan, ami ha fontos azoknak az embereknek, akik itt élnek, elsősorban szexuálisan gondolkodva, hogy azoknak a közösségeknek, akikről megcsináltuk azokat a filmeket, nyilván nem egyedül csinálom, hiszen ez mindig stábmunka. Akár a Móniékat, vagy akár az operatőrkolák, vágók, tehát, mindenki, tehát nagyon sokan, megint nagyon sokan segítenek benne. Most ez megint egy kicsit az igen, hogy ha kell, akkor megyek az utcán egy kört, mert kell, hogy találkozzak emberekkel. És ez szerintem ez ebből jön. Tehát ez egy öngerjesztő dolog. Azt gondolod, hogy azt az életet éled, amit most már szeretnél? Igen. Úgy gondolom, hogy igen. Mert az ember, ahogy ugye idősödik, hát nem tartom magam 63-4 évesen azért idősnek, Mert az ember a felfogás, tehát milyen a felfogása, tehát ti is pörögtök itt mindannyian, teljesen másképp éli meg az ember a korát, én úgy gondolom, de ez úgy normális. És az, hogy ma is körülöttem fiatalok vannak, gyerekek vannak, tehát hogy ez fontos, és szerintem úgy élem meg, ahogy azt szoktam mondani, hogy azért pár tíz évet elfecséreltem az életemben, amit nem kellett volna, de őszintén ezen ne bánkodj, hiszen van ez, van az, van amaz az életben. És úgy gondolom, hogy ha megtaláljuk önmagunkat, mert ez a fontos, hogy önmagunkat és önmagunkkal rendben legyünk, mert akkor ezek ilyen nagy szavak, tudod, hogy önmagával rendben, de igaz. Ha önmagaddal rendben vagy, akkor egyszerűbb minden. Azt tudod, vagy egyszer végig gondoltad már, hogy hány generációnak jelentettél valamit? Hát, így nem gondolt, de jó az, amikor szilveszterkor kimagyok a Béla Király téren, és akkor ott van sok korosztály, és akkor az anyu elcsalja a leányt, aki ilyen 10 éves, már az anyu valami annan tudott róla, az anyu meg az apu, és akkor nem nagyon, mit keressen ott, és akkor találkozom vele január elején, és mondja, hú, a gyerekek milyen jó érezték magukat, valamiért, tehát valamit tudsz nekik adni, valamit tudsz adni nekik, hát addig jó, amíg tudunk adni azoknak, akiknek mi úgy adni akarunk, és azt úgy csinálja az ember, és akkor úgy belepörög a dologba. Az adás képessége vagy szükségessége hozta létre a popikulást? Hát én úgy gondolom, hogy én elég is Amerikát, 20 éve csinálom. Igen, 20 éve csinálom ezt a popmikulást, hogy nem is tudom, adni persze, ez jó. Tehát mindig jó, mindig meghatódunk akkor minden évben ott, amikor vagyunk, és úgyis tudjuk, körülbelül tudjuk, hogy mi a lefolyásodunk, ez a 20 év alatt. Megtapasztalod azt a világot, akiknek ezt szánod, azt a rendezvényt. Ha valaki nem tudná, egy sérült emberek vannak. Igen. És nem szoktunk neki nagy hírverést csinálni, mert megint sokan segítenek benne, hogy ezt össze lehessen rakni, ezt az egészet, tehát minden irányból. De úgy gondolom, hogy az mindenkinek belefér, és itt most nem a fölplankolt jótékonykodásról beszélek, hogy mert most jó, valamikor, nem tudom, olyan szituáció, hogy most kötelező jótékonykodni, hanem ez úgy van. Amikor nekünk nem volt, akkor is ezt megcsináltuk. Mert ezt úgy gondoltuk, hogy meg kell csinálni. És jó, ad egy feltöltődést az ember, ez ilyenek adnak. Én úgy gondolom, mindenkinek szüksége van erre, és ezt úgy mindenki elrendezi saját magába, igenis kell. Én az amerikaiaknál láttam sok mindent olyan szempontból, hogy nagyon messze van, és órákat tudnék beszélni az amerikaiakkal kapcsolatosan azokról, amit érdemes lenne onnan átvenni.
Tehát azokat a fajta dolgokat, mint például ez, tehát nincs olyan, hogy valaki valamilyen irányba nem végez valami karitatív, jótékonyság tevékenységet. Nincsen ilyen egyébként. Ezt tudja, aki a normális életet élő ember, az tudja, hogy neki ez, de ezt nem mondja neki senki, ő maga tudja, hogy neki valamilyen irányt ki kell választani, és abban segít, mert bele kell, hogy félje az életébe. Minta vagy? Mi? Én? Nem hiszem. Nem hiszem, nem... Tudatosan nem, de... Nem hiszem, tehát ezt nem tudom. Nem hiszem. A Kindli Gabi vagyok. Tehát amikor tudod, hogy ezt úgy hozom magam a gyerekkorom óta, és aki közel áll hozzám, és akkor volt, aki kérdezte ugye az új generációkban a szüleit, hogy Kindli Gabi. Ja, hát én azt hittem, hogy ez egy lány. De hogy ez én meg mindig úgy élem meg, hogy hát nyilván azért mondjam, ezt szeret. Tehát, hogy valamit elfogad tőlem, attól én még nem vagyok minta. Kindli Gabi, köszi, hogy itt voltál. Kedves nézőink, köszönöm a figyelmet. Viszontlátásra.